Meg ez mivel ennek mivel a szíja? Ez is fel, ha kicsit felkaphatjuk volna, még jobb is lett volna, nem? Lehet. Jó az így, nem lehet nagyot nyalni. Szégyen azért nem kicsit. Majd szerelünk egy villanyokat, ugye? Megpróbál. Szegény. Nézd hátra. Papi, ide kéne még egy grúf? Van egy személy. Igen. Ja, meg akkor mondom, hogy oda megy közben egy hús, és akkor lehetne rajta a medence. Medence. A pördőmedence. Nyáron, mit? Igazából, hogy mondtam. Hát, ja. Ne nézd le! Szóval ne nézd! Jaj, a szemed! Jó, kapaszkodjatok. Jó, elég lesz a gyorsaság, öcsi.